hónapok óta benne voltunk a saját fejlesztésű 3D-s kamerarendszerünk tesztelésében, amiket Dobóci Balázs operatőrrel és Köves Krisztián rendezővel csináltunk együtt, amikor Krisztián megmutatta nekem a Choice című kisfilmjének az ötletét. Elérkezettnek láttuk az időt arra, hogy a kamerarendszerünket egy valós forgatási körülmény között is kipróbáljuk, és a Choice az egy tökéletes lehetőség volt arra, hogy mind technikai, mind a művészeti lehetőségeit kiaknázzuk a 3D-s technológiának. A Choice-nak a története a női döntéshozatalról szól, és én ezt próbáltam valahogy megfogni. Egy számomra, tehát a férfiak számára egy ilyen teljesen érthetetlen cipővásárlás közepette. Én azt gondolom, hogy ezt a szituációt, ezt a helyzetet mindenki jól ismeri. There is no such thing as simple shoe shopping. Szerintem az életében legalább egyszer minden férfi beleesik abba a csapdába, hogy elkíséri szíve választottját vásárolni, és akkor farag rá még jobban, ugye, hogyha a cipővásárlásról van szó. És én elképzeltem azt, hogy milyen folyamatok mehetnek végbe egy nőbe, amikor két cipő között kell választani, mi gyakorlatilag én már megértettem, hogy valóban élet-halál kérdése. Köves Krisztiánnal már elég sok kis játékfilmet csináltunk közösen, illetve reklámfilmet, és szerencsére már nagy játékfilmet is. Na, most úgy nézel ki, mint azok a boldog kismamák a Baba magazin címlapján. Ő az egyik legfelkészültebb rendező, akivel eddig valaha is dolgoztam, hiszen rendkívül vizuális alkat, ami nagyon-nagyon megsegíti a munkámat. Nagyon pontos storyboardot rajzol. A Choice a kamerarendszerünk első generációjával készült, ami még mechanikus vezérlésű volt, így lassan tudtunk haladni a forgatással, de már ugyanazokat a magas minőségű képeket tudtuk készíteni, mint később. Egy évvel később megcsináltuk a 2-es generációját a 3D-s rendszerünknek, ami már egy motorizált, automatikus vezérlésű megoldás volt, és ezzel utána számos magyar és külföldi filmet, valamint reklámfilmet készítettünk. Régen, évtizedeken keresztül a magyar operatőrök nagyon kevés fénnyel appelláltak, szinte végig a hátteret sötétbe tartották, csak az eseményt, illetve a szereplőt tartották meg fényben. De ez már a merőben megváltozott, főleg a 3D technika bevonulásával. Itt már nem elég csak a főszereplőt kiemelni a sötétségből, hanem abban a bizonyos textúrában vagy díszletben, amiben az ember forgat. Nagyon fontos, hogy a háttér is, a főszereplő is, illetve az előtér is megfelelő fényt kapjon, és ennek megfelelő hangulata is legyen. Egyértelművé vált számomra, hogy a 3D forgatás azért a rendezői szemmel is jelentősen különbözik a 2D-s filmek forgatásától. Nem elég csak azt kitalálni, hogy most 3D-ben mi az, ami közelebb van hozzá, mi az, ami távolabb, hogy a jeleneteket hogyan komponáljuk, hanem valójában ennél sokkal-sokkal több. Beletartozik például a teljes production design, maga a képi világ, az, hogy valakin milyen jellegű ruha van, milyen mintázatok vannak, egészen másképp érvényesülnek bizonyos felületi struktúrák, legyen mondjuk ez egy fal minta, vagy egy ruhának az anyaga, egészen másképp érvényesül 3D-ben, mint 2 dimenzióban. Nagyon szerencsésnek tarthatom magam, hogy Ragályi Elemér mesterem mellett dolgozhattam több amerikai filmben, ahol ő már régóta az amerikai vizuális technikát, illetve a világítást alkalmazta, amit úgy érzek, hogy én tovább tudtam egy picit fejleszteni a 3D irányába, és ki tudtam használni ezekben a filmekben, amit a Krisztiánnal csinálunk.
Ez volt az első filmprodukciónk, aminek a vágástól kezdve a teljes utómunkája 3D-ben készült. Fiers Ádámmal és Krisztiánnal naponta 8-10 órát ültünk a vágószobában, ahol szemüveggel már rögtön 3D-ben tudtuk megnézni, hogy a snittek egymás után azok 3D-ben is mennyire izgalmasak. Úgy fényelek, hogy 3D szemüveg van rajtam, és egyetlen pillanat sincsen a véletlenre bízva, mert mindent azonnal látunk és kontrollálni tudunk. Én gyakorlatilag, mint rendező, egyetlen egyszer sem láttam a képet 2D-ben, végig ugye szemüveg volt rajta már a forgatás alatt, az élőkép is 3D-s volt, és így is vágtunk, és így is fényeltünk, ami azt kell, hogy mondjam, mert hogy ugyan rendkívüli módon izgalmas, de azért azt tudni kell, hogy mikor az ember 8 órán keresztül ül egy ilyen szemüvegben, és még tekerünk rajta egy kicsi szint, akkor azért az megterheli az embernek a szemeit. De az tény, hogy egy ilyen produkciót másképp nem lehet csinálni, mert nagyon fontos az, hogy mindig lássuk, hogy mi a végeredmény. A film fényelése és képi utómunkája a saját stúdiónkban készült 3D-ben, viszont a bonyolult VFX jeleneteket nem tudtuk volna megcsinálni egyedül, és ehhez egy nagy tapasztalattal rendelkező és magas minőséget produkáló visual effects cégre volt szükségünk, és a Puppetworks kiváló munkát végzett. Hát ez kvázi szinte meg is volt. Már több mint 5 éve dolgozunk együtt Grósz Artúr Valentin zeneszerzővel. Ő már többször dolgozott együtt Ennio Morricone-val és Patrick Doyle-al is. És amikor megmutattuk neki a Choice-nak a forgatókönyvét, akkor rögtön megfogta őt a filmnek a témája és a hangulata. Az ő zenei ízlése nagyban hozzájárult ahhoz, hogy a film zenei és képi világa egy ilyen koherens egységet teremtsen, és egy nagyon jó hangulatú filmet eredményezzen. Ősszel fejeztük be a kamerarendszerünk 3-as generációjának fejlesztését. Ez már az új Red Epic kamerákat vette alapul, és így már az a kamerarendszer, ami a Choice forgatásakor még 35-40 kg-ot nyomott, a legújabb változatnál csak 22 kg súlyú, így lehetővé válik, hogy bárra véve vagy steadicam-mel is lehessen vele dolgozni. Egyértelművé vált számomra, hogy a 3D az tulajdonképpen egy eszköz. Egyszerűen arra kell használni, amire mondjuk a fekete-fehér filmek után a színeket